Egy csodálatos hír! 30 éves lett kisgrofó! Isten éltesse! Írta Orbán Viktor a Facebookon. Itt már egyértelmű a jobboldali kultúrfölény. Szia grofó! Boldog születésnapot! Szia Viktor! Jó, hogy hív! Logó pénze, amiért tavaly fotózkodtam veled, választások előtt! Kossuth díj, mikor jön? Oké, csik tesó! Ne szórakozzá! Megcsinálnak speciálba! Ott furcsa lesz a nézésed meg a járásod! Ha már a miniszterelnök úr úgyis fölköszöntötte a Fidesz szellemi erőforrását, talán Vágó István is megérdemelt volna egy nyugodj békébent. Bár szegény Viktor nem szeret olyan emberekről beszélni, akik nála jóval magasabb szellemi szinten vannak. Meg kell nézni, hogy kikkel veszi körül magát. Győzike, Fási Ádám, Pataki Attila, Kisgrofó. De megértjük, vakok közt félszemű a király. Ja Istenem, de szánalmasak ezek a liberálisok. Most éppen azon vannak kiakadva, hogy köztársasági elnök asszonyunk 66,5 millió forint közpénzből vett magának zongorát a Sándor palotába. Megalakult a Sándor palotában a NER népnyúzó zenekara. A zenekar tagjai Orbán Viktor miniszterelnök úr, aki szotyit köpködve szájdobol. A hegedűnél Varga Jucus és a csajok. Én leszek a kislány a zongoránál, ütöm majd a billentyűt, mint rohamrendőr a gyerekeket a karmelitánál. Szájer Jóska pedig oboázik. Hadd kérdezzem már meg, Katyi, kordon is lesz a zongora körül? Szépen játsszál, Kati! Játsszál valamit a Putyin úrnak! Mondjuk 60,5 millióért egy kicsit többre számítottam. Nem kell ezen rugózni, kiszámoltam. Ennek a zongorának az ára körülbelül egy tanár 446 havi fizetése, amit 37 év alatt keres meg. Úgy is röpül az idő, hamar összejön az. De ez a zongora már nem osz nem szoroz. Orbán tollának eddig 278 millió forintból újítottuk föl a 700 négyzetméteres elnöki rezidenciáját, aztán vettünk neki 280 millióért új autókat, és akkor mi van? Puff. Ő ehhez az életszínvonalhoz szokott hozzá. Meg is írta 13 évvel ezelőtt egy blogbejegyzésében, amikor még Németországban élt, hogy ő nem fog hazajönni Magyarországra, hogy röhelyes fizetésből kelljen élnie, mint egy ápolónak vagy egy pedagógusnak. De aztán volt az a pénz. Ahogy pozíciót ajánlott neki a felcsúti közpénznyelő, rögtön hazajött hozzánk a nép egyszerű gyermeke. És azóta is boldogan dézsmálja a közvagyont, miközben eljátsza az AliExpressről rendelt Dianát. Próbálj már meg, Katikán, megélni havi 150 ezerből, és fizess belőle egy albérletet is. Ha sikerült, majd utána oszd az észt a magyar családoknak. Takap! A Hangok a fejemben című önálló estem turnéja hamarosan a végéhez ér. Már csak pár állomás van hátra. Találkozzunk Kapuváron, Gyöngyösön, Ajkán, Bonyhádon, Budapesten, Martfűn, Balmazújvárosban, Beretyóújfaluban, Salgótarjánban. További helyszínek és jegyvásárlás a tixa.hu/Somogyi András oldalon. És iratkozzatok fel a YouTube csatornámra is. Ősszel pedig új önálló estel jelentkezem. Igen, lesz új önálló est? Várjuk ki a végét.